Sziasztok, én Vivi vagyok. Én pedig Anna. Ez pedig itt a Crazy. De ki vagyok én, hogy megmondjam? Hát üdvözöllek titeket az első részben. Ez a rész az egyik motivációja volt magának az egyik podcastnek a megalkotásának, hiszen amikor ott voltam a gimiben, én végig azt hallottam mindenkitől, hogy menjél egyetemre, mert egyetem az életed legjobb évei lesz. És ez, ugye én úgy jöttem föl, hogy fú, most én itt megváltam a világot, buli minden nap, meg haverkodás, és így nagyon nagy pofára esés volt az, hogy nem. Ez nem így volt, és én azt hittem, hogy velem van a baj, de hát nem velem volt a baj, hiszen ezt sokan éreztek így rajtam kívül, úgyhogy ez lenne az egyik fő témája a podcastnek, hogy mi az első fél évben és az első elköltözésünk alkalmával milyen érzéseink voltak, mik a tapasztalataink, és igazából minden. Csapjunk bele a lecsóba, de amúgy kezdjük az elején azért. Szóval... Ezt megmondtad. Igen. Szóval én őszinte leszek, bennem semmilyen kérdőjel nem volt azzal kapcsolatban, hogy én egyszerre elköltözzek otthonról, amint vége lesz a giminek, és nem azért, mert nem szerettem otthon lakni, már egyébként szerettem, de egyrészt készen is álltam rá, másrészt az egyetem ennek tökéletes indokot adott a szüleimnek is, mert most nyilván, hogyha nem jöttem volna egyetemre, azért akkor jobban átgondolja az ember anyagilag például, hogy most megéri az a plusz kiadás, vagy nem, de ez nagyon kézenfekvő volt nálam, és azért elköltöztem. Méghozzá koliba. Pedig amúgy nem akartam kolis lenni egyáltalán, a barátommal akartam összeköltözni, de az így nem jött össze. És tudom, hogy te nagyon akartál kolis lenni. Igen, meg pont az volt, hogy én meg nagyon koliba akartam menni, mert hogy azról is tök sok jót hallottam, és mondom, hogy ezt ki akarom próbálni, de én akkora balek voltam, hogy nem adtam le időben a jelentkezésemet. Kis szétszól. Hát igen, szóval már ott elkezdődött az, hogy amúgy figyelned kell a saját dolgaidra, mert amúgy az egyetemen nem elnézőek annyira, hogy majd utólag jelentkezel. Nem fogják simogatni. Így jártál. Igen. Szóval én ugye albérletbe jöttem így. Hogy annyira érdekes, hogy ez az egész topik nálunk mennyire ellentétesen csapódott le. Mondtad te, kolis akartál lenni, én nem. De amúgy nagyon szili dolgok miatt nem akartam. Olyan butaságok voltak a fejemben, mondom. Az első az volt, hogy sokkal vagányabbnak tartottam lakásban lakni, mert hogy ez az opció annyira önállóbbnak tűnt lényegében, full külön laksz, nem kell semmit megosztanod a másikkal, senkihez nem kell alkalmazkodnod, a koliban azért kell, és én nem gondoltam, hogy képes vagyok rá, to be honest, de ezzel semmi probléma nem volt. A másik, ami meg még butább ok, az az, hogy van ez a hiedelem, és ez a tévhit, hogy jaj, a kolisok mindig csórók. És bennem ez, nem is tudom, engem akkor még sokkal jobban érdekelt, hogy a külvilág mit gondol, és ez engem zavart, hogy ez a hiedelem él. Viszont nem is csak utólag, hanem amint beköltöztem, életem legjobb dolga volt, hogy ez történt velem. Nekem nem kellett izgulnom, hogy kiket ismerek meg, mint sokaknak. Igen, ahogy említettem. Ugye nálam meg pont az volt, hogy ugye mivel én albérletbe mentem, én senkit nem ismertem az egyetemen, és sokkal nehezebb volt nekem ismerkedni az egyetemen is, hiszen itt nem az van, hogy akkor megvan az a 30 ember, akivel jársz óráról órára, hanem van a nagy előadás, ahol vagytok 200-on egy teremben, meg vannak a csoportos kis órák, de azok meg mindegyik órán mással vagy. Szóval sokkal nehezebb volt így ismerkedni nekem, és ezért is nem volt jó számomra az első fél év, mert nem voltak ilyen közeli barátaim, akiket így nagyon közel éreztem volna magamhoz. Na, ezzel kapcsolatban nekem az volt, hogy emiatt, hogy kolis lettem, és bekerültem egy közegbe, bennem nem volt semmiféle görcs, hogy nekem most az órákon ismerkednem kell, stb. Attól függetlenül egyébként csináltam. Tegyük hozzá, tekintve, hogy az egyik legjobb egyetemista barátnőmmel úgy lettem jóban elmondása szerint, hogy az első nap találkoztunk, én oda mentem neki a kis bandájához, akikkel lógott, és hogy én őt kérdezgettem őt, hogy hova mennek, követtem, és hogy annyira furának tartotta ezt a csajszit, hogy hát most nem is ismer, és hogy akkor itt most
beszélget velem, meg követ, meg nem tudom, aztán igazából utólag mondta, hogy ez neki is annyira jól jött, hogy én léptem, és tettem egy ilyen első kezdeményezést, hogy amúgy hálás ezért, szóval amúgy márjátok nyugodtan oda menni bárkihez beszélgetni. Amúgy igen, ettől ne féljetek, mert amit te éreztek, ugyanazt érzi minden más gólya is. Szóval nem csak te érzed magad egyedül, meg nem csak te vagy elveszve, és te nem tudod, hogy az a terem éppen hol van, hanem az összes gólya ugyanígy érez rajtad kívül, és bárkihez odamész, ő nagyon hálás lesz, hogy úristen, valaki végre hozzám szól. Hát igen, konkrétan én így kukáztam össze az összes barátomat. A másik dolog, amiért én az elején sem voltam feltétlen magányos, hogy nekem itt fönt volt az akkori barátom, szóval, hogyha egyedül lettem volna, együtt lógtunk simán, szóval ez nálam nem volt így emiatt probléma. Igen, nálam meg pont az volt, hogy így felköltöztem, és már elkezdtem barátkozni, mert egy elég nyitott ember vagyok, szóval elkezdtem barátkozni az egyetemen, de még nem éreztem magam annyira komfortosan az új barátaimmal, meg olyan közelek, hogy akkor így mondom, hogy jó, akkor menjünk el együtt valahova. És ezért nagyon sokszor volt az, hogy én csak hogy egyedül voltam ott a szobámba, vagy éppen elmentem egyedül edzeni, de hogy így nagyon sok mindent egyedül csináltam, és ez így nagyon megviselt. És mit tettél annak érdekében, hogy ez megváltozzon amúgy? Az egyik, ami az, hogy nagyon nyitott voltam mindenki felé, szóval bárki hozzám szólt, gyere, barátkozzunk. Szóval visszabeszéltél neki. Igen. A másik meg az volt, hogy beléptem egy diákszervbe, ugye, amiben Vivi is benne volt, itt ismertük meg egymást. Igen. És az számomra nagyon sokat dobott az egyetemi éveimen, szóval ez, amit mondanak majd a gólyatáborba, hogy lép be egy diákszervbe, ez igaz. Ja, szóval ezt én is tudom ajánlani, mert sokkal több embert és sokkal közelebbi kapcsolatba kerülsz az emberekhez. Egyrészt ezt el kell mondanom, hogy azért vad dolog ez a diákszervezetes hát az élet. Jó amúgy, de amúgy legjobb emlékek, ilyen crazy sztorik. Másrészt tök sok embert megismersz az egyetemről, nem csak a saját diákszervezetedből. Viszont amit nekem meg kellett ezzel kapcsolatban szoknom így, hogy igazából sok barátom. Igen. Ezt azért nem látjátok, de idézőjelbe teszem, igen, azért, mert hogy hát rá kellett, hogy jöjjek, hogy akikkel így lógok és járok mondjuk bulizni, ők amúgy nem feltétlen a barátaim, hanem csak haverjaim. És azt tudni kell, hogy nekem a baráti társaságaim mind nagyon egyrészt tartósak, másrészt meg közeli kapcsolatot ápolunk, viszont a diákszervesekkel először fura volt, hogy oké, együtt lógunk, de hogy nem jön ez a follow-up, hogy akkor most mindenki tudod rám ír, hogy mi történt, vagy mi van velem, stb. Szóval ezt például nekem meg kellett szokni. Igen, amúgy ez tényleg nagy váltás. Én az elején nem is jártam hulizni, ugye mondtam, hogy nem éreztem még olyan komfortosan az egyetemi barátaimmal magam, és én úgy voltam vele, hogy én elmegyek Pesten egy nagyvárosba bulizni, ugye egy kisvárosból jöttem, akkor én olyan emberekkel szeretnék, akiket tudom, hogy 100% hogy nem fognak ott hagyni a buli helyen. És én nem éreztem ezt, és ezért így féltem is kicsit elmenni, így nem is mentem. Igen, ezekben a nagy társaságokban amúgy szerintem az a jó, hogy viszont megtalálod a kis klikjeidet. Igen. És úgy lettünk egyébként mi is jóban az Annával, meg még pár csajszival, és akkor már nem volt szerintem benned sem ez a... Persze, onnantól kezdve, hogy sokkal jobban összebarátkoztunk, meg sokkal jobban megismertelek titeket, onnantól kezdve már halál nyugodtan megyek el bulizni. Meg nyilván most már tudom, most már sok év telt el azóta, de most már, hogyha haza akarok jönni, mert én elfáradtam, akkor én hazajövök hamarabb egyedül is, ha úgy van. Úristen, az elején, sőt nem is csak az elején, minden fél év első részében bennem van ez a FOMO érzés, hogy Fear of Missing Out. Nekem is, nagyon, és amúgy most már annyira nem. És hallod, én ebbe a leges-legelső fél évben úgy beleestem. Igen. Szóval, hogy nálam az volt, hogy tényleg pont totálisan az ellenkezője, mint az Annának, hogy én nagyon-nagyon hamar integrálódtam, és mindenkivel ide mentem, oda mentem, bulizni mentem, programra jártam, mindig valakivel körülvettem magam. És nem az volt, hogy mondjuk van egy este, amikor hazamegyek, és ezeket a történéseket feldolgozom magamban, és rendesen meg tudom élni, mert hogy már jött a következő.
És ott tartottam, hogy basszus, mindig van valami program, tök jól érzem magam, viszont amúgy meg elvesztettem a folyamatban magamat. És hogy ekkor volt az, hogy éreztem, hogy ez így nem jó, mert már rosszul érzem magam, de be kell, hogy húzzam a féket. És egyébként szerencsére sikerült, és utána meg miután kialakult ez a balansz az életemben, akkor már nyilván ez megoldódott, de hogy ezen így keresztül kellett mennem egyedül, hogy elköltöztem otthonról, és egyébként ott sem volt az, hogy a szüleim lekorlátoztak volna, nyilván elmáttam, ahova akartam határokon belül, de azért mégis más volt, amikor tudod, kiszakadsz, és tényleg kinyílik az egész Budapest. Igen, teljesen más. Mondjuk nekem meg pont, hogy hát teljesen ellentéte volt egymásnak ez az első fél évünk a külön költözéskor, szóval amúgy tökre bejutatjuk szerintem a két oldalt. És nekem meg pont az volt, hogy amikor már eltelt egy fél év, és már anyukám, ugye elég sokat beszéltünk telefonon, de majd erről is később beszélünk, és hogy már ő mondta nekem, hogy basszus, menjek már el. Mert emlékszem, még a gólyabált is kihagytam. Úristen! És hogy... Nem mintha nem pont ma lenne a gólyabál, és mi itthon ülünk és podcastelünk. Semmi pánik, de már nem vagyunk gólyák. Ja. Azóta se voltam, mindegy, de hogy már anyukám mondta, hogy basszus, menjen már, és nekem meg pont ez volt, hogy kicsit meg kellett nyomnom a gázt, hogy akkor, na jó, tényleg kezdjünk el élni. Kicsit és mozdulni a komfortzónádban, nem? Igen, mindenképpen, hogy tenni kell azért, hogy legyenek barátaid. Szóval csak úgy a semmiből nem lesznek barátaid, meg nem lesznek emlékeid, hanem tényleg akkor be kell vállalnod, hogy akkor jó, holnap te fáradt leszel, és elmész hétköznap egyet bulizni. Utána meg elmész egyet dolgozni, most igen. Jól van, szenvedni fogsz, meg fogsz másnap halni kicsit, de túléled. Kellenek az emlékek, és kell, hogy kilépj a komfortzónádból. És még amúgy milyen nehézségek voltak? Mert én amúgy meg tudok mondani. Akkor kezdte, és aztán mondom én is, mert számomra is volt pár. Jó. Szóval az egyik nekem az volt, hogy én egy hontalanságot éreztem. Méghozzá azért, mert hogy úgy éreztem, hogy 3 helyen lakom. Az egyik az otthonom, a másik az a koli, a harmadik pedig a barátom. És hogy egyszerűen pár naponta mindig máshol voltam, a cuccaim szanaszét, nem volt meg a rutinom. Egyszerűen én nagyon fontosnak tartom azt, hogy meglegyen a saját kis részem, a saját kis dolgaim, tényleg tudjak az én dolgaimmal foglalkozni, és ez nem volt. Totálisan nem volt, és ez így nagy váltás volt egyébként. De ez is ilyen, hogy kiköltözöl, a rutint ezt saját magadnak kell kialakítanod. Igen. Egyébként ugye pont beszéltük is, hogy 2 elköltözés van. Ugye az egyik az, amikor te elköltözöl otthonról, de a cuccaidnak a nagy része az még otthon marad, és csak inkább feljársz. A másik meg az, amikor felhozod a cuccaidat, és a legtöbb cuccod itt van, és akkor inkább csak így hazajársz. Igen, szóval lényegében ott van szerintem a különbség, így fejben van. Hogy igen. Melyiket tartod a központodnak, úgymond. Igen. Szóval én tudtam, amikor felköltöztem, hogy én innentől kezdve teljesen a külön kis életemet élem, én nem fogok hazaköltözni soha többet, nem rosszból, de nem, és tényleg. Nekem pont fordítva volt. Tényleg? Igen, én szerintem ugye az első fél évben nekem még pont otthon volt a több cuccom. Sőt, én az első fél évben jöttem rá, hogy nekem nincsenek cuccaim. Na ja. Hogy nekem nincsen vagyontárgyam. A ruháim vannak, és ennyi körülbelül, és akkor kezdtem el így beszerezni a dolgokat. Akkor lett először hajvasalom, meg hajszárítóm, mert addig ugye otthon volt a közösben, és azokat használtam. És amúgy neked ezt a szüleid vették meg, vagy már elkezdtél dolgozni, és akkor már te saját magadnak? A legtöbbet én most már így magamnak vettem, viszont ugye nagy váltás volt, ugye most már jönnek az ünnepek lassan, én karácsonyra már ilyeneket kértem. Nagyon rossz. Hogy ugye most már nem olyanokat kértem, hogy most nem is tudom, mire vágyok, egy pónira, hanem egy hajszárítót kértem, mert hajvasalót azt vettem magamnak, de hajszárítót azt a
lakótársamét használtam, és azóta most már csak ilyen funkcionális dolgokat kérek inkább. Én is pont egyik nap gondolkoztam ezen, hogy ugye régen tényleg azt írtad fel a kis listádra, amire vágytál. És most meg már beleveszed a számításodba azt is, hogy amire szükséged van. És jó meg minden, de azért egy kicsit elveszi a varrást, hogy már nem a Jézuska hozza a dolgokat, hanem tudod, hogy ezekért a dolgokért a szüleid megdolgoznak. Igen. De egyébként visszatérve én elkezdtem dolgozni, és a cuccaimat már magamnak vettem. És próbáltam egyre kevésbé a szüleimre támaszkodni. Amúgy igen, nálam az volt, hogy az első körben még a cuccaimat a szüleim vették, mármint ilyen tányérak, stb. Viszont amint felkerültem egyetemre, én ugye elkezdtem dolgozni. És egyébként nekem szerintem ezért is jött az, hogy egy fokkal kevésbé tudok a szüleimre támaszkodni, mármint, hogy kevésbé kell rájuk támaszkodnom, mert hogy már ilyen anyagi jövedelmem nekem is volt, amit ugye igazából arra tudok költeni, amire én szeretnék. Igen. Szóval abban már nincs nekik beleszólásuk. Teljesen egyetértek. És megváltozott így a szüleiddel való kapcsolatod amúgy? Egyébként igen, nagyon. Mert hogy én gimiben én az a sztereotíp tini voltam. Az mit jelent? Tisztázzuk. Ez amikor így megkérdezik, hogy mit csináltam ma, semmit, mi történt velem, semmi, hol megyek, semmi. Bemegyek a szobámba, hagyjál, én most ajtó bezár, én most elmegyek az én világomba. Jó volt velük a kapcsolatom, csak nem voltam valami kommunikatív otthon. És amikor elköltöztem, akkor nekem nagyon elkezdett hiányozni a családom. Szóval nyilván jó kapcsolatban voltam velük, de én nem gondoltam volna, hogy ennyire fognak hiányozni. És azóta minden egyes nap beszélek anyával telefonon. Hogyha úgy van, hogy 2 percet, akkor 2 percet, de szinte nem telik el úgy nap, hogy ne beszélnénk, és sokkal mélyebb beszélgetések vannak, mert most már nem azt kérdezem meg tőle, hogy mi a vacsi, vagy mit főz, hanem hogy milyen volt a napja. Hát igen, már megszűnnek ezek a kis small talkok, meg ezáltal amúgy megszűnnek azok a kis napi veszekedések is, amik szerintem minden anya és gyerek közti kapcsolatban van. Anya-lánya között. Igen, hogy na akkor most például ki mit csinált meg éppen, akár háztartásban, akár nem, tök mindegy, és mivel ez megszűnik, mert már nem vagytok napi találkozó kapcsolatban, ezért a beszélgetéseitek is szerintem elmélyednek, mert hogy amikor beszéltek, akkor tényleg a fontos dolgokról beszéltek, és ahhoz, hogy ki tudjatok alakítani egy közeli kapcsolatot, tényleg meg kell beszélni érzelmeket is, stb. Most már sokkal több mindent is osztok meg vele, meg sokkal szívesebben avatom be a dolgaimba, hiszen most már felnőtt vagyok, vagyis kicsit kezdem annak érezni magam, hát no cap, felnőtt vagyok. Ja. Most ezt így nehéz kimondani, de az vagyok. Igen, most már 2 felnőtt beszélget a telefonon. Igen. Most már nem az van, hogy akkor jaj, csináld ezt, csináld azt, hanem hogy így nyilván én is kérek tanácsot, de most már olyan is van, hogy anya kérdez meg engem valamiről. Ugye, úristen, anya annyiszor szokta nekem mostanában mondani, képzeld el, hogy úristen, Vivike, így hív, én annyit tanulok tőletek, és ez olyan jól esik, hogy mivel más dolgokat éltünk meg, más az élettapasztalatunk, én is tudok már neki dolgokat tanítani. Ez de jó. Igen, és annyira jól szokott esni, amikor anya ezt mondja. Fú, hát elhiszem. Ez annyira elismerés. Én egyébként nagyon sokat gondolok a szüleimre, de meg kell szerintem találni az egyensúlyt az ő részükről is, hogy engedjék el a kezünket, engedjék a saját utainkat járni, és oké, telefonáljunk, beszéljük meg a dolgokat, de már tényleg, amit mondtunk, hogy 2 felnőtt beszélget, esetleg már barátok, egymásnak lehet segítséget nyújtani. Ezen kívül meg tök érdekes még arra reflektálva, milyen volt, amikor elköltöztem. Én sokkal jobban aggódtam amiatt, hogy a szüleim ezt hogyan fogják megélni, mint hogy én. Mert magamat ismerem, tudom, hogy egy talprásett csajszi vagyok, aki könnyen barátkozik, tudtam, hogy tök jól fogom érezni magam, és lesznek barátaim. Ezt a szüleim is tudták, viszont attól féltem, hogy nehezen fogják azt megélni, hogy most akkor az egyik gyerek kirepült. Jó, tegyük hozzá, a tesóm még otthon maradt, szóval ez kicsit azért tompította az élt. Jó, de mégis az egyetlen kicsi lányuk kirepül, azért az nagy dolog. Ja, de szerintem ezért is van az, hogy tényleg mind a 2-vel
olyan közeli tud lenni a kapcsolatom, még apával is, hogy most például ezelőtt héten voltam egy első randin, arról is full beszámoltam neki, az ilyen bulikat is tudják, hogyha valami gázdolgot csinálok, akkor sem az van, tudod, hogy elmondanék nekik valamit, és akkor lecsesznének, hanem tudom, hogy hát jó, lehet, hogy egyet néznek rajta, vagy megmondják, ezt nem kéne, de hogy ők is így élvezik a sztorikat. Az a jó, hogy most már úgyhogy minden idősebb leszek, egyre több sztorit osztanak meg velem is az ő fiatalkorukból. És most már én úgy érzem, hogy elmondhatom a sztorikat, mert semmi jogok nincsen judge-olni engem azok után, amiket ők csináltak. Hát, hogy ők sem voltak feltétlen jobbak. És én semmi... Esküszöm, én még jobb is vagyok, mint ők, mert voltak egy-két elvetemült dolgok. De szerintem mindenki szüleinek. Ja, valószínű, csak lát, még nem avattak be titeket. Faggatózzatok csak, vannak ott jó sztorik. Ja, szóval a szülőkkel való kapcsolat szerintem nagyon fontos, mert jól esik egyébként a te lelkednek is, meg az övükének is, hogyha felhívod és beszélgetsz velük, és például nálunk az volt, hogy igaz, hogy sokat telefonálunk, de hogy volt rajtam egy olyan nyomás, hogy én nagyon boldoggá akartam tenni a szüleimet, de hogy rá kellett, hogy jöjjek, hogy mindenki a saját boldogságáért felelős. És hogy igen, nagy részem van a szüleimnek az örömforrásában, de hogy nem én vagyok érte felelős. Szóval, hogy nem kell, hogy rajtam múljon az ő boldogságuk, és ez nem is jó, hogyha ez így van. Szóval szerintem amúgy ez egy nagyon jó gondolat, és tényleg fontos az, hogy nyilván szereted a szüleidet, de fontos, hogy megértsd azt, hogy neked most azzal kell törődnöd, hogy a saját utadat járd. Igen, de tudod, hogy engem mi hatott meg nagyon? Na, micsoda? Haj, ez mindig meghat. Szóval olvastam egy statisztikát, és most meg is néztem a pontos adatokat, és így szólnak, figyelj. Mire betöltöd a 20. életévedet, már eltöltötted a szüleiddel töltött idő 90%-át. A 90-et? A 90-et. Azta. És ez nem az, hogy megcsiratolt, vagy nem az, hogy megviselt, mert nem, de azért így kicsit arcon csapott, hogy most, hogy egyre jobban elkezdtem értékelni a velük lévő kontaktot, azért ez nagy dolog. Igen, amúgy belegondolva, és amúgy mennyire igaz, mert hogy amíg gyerek vagy, addig végig ott vannak melletted, és most, hogy kiköltözöl, most már csak hétvégente, vagy havonta egyszer-kétszer, ha találkoztok. És az a durva, tudod mi a durva, hogy szerintem ezt ők is teljesen tisztában vannak ezzel az adattal, és mégis képesek megtalálni azt az egyensúlyt, hogy elengedjenek téged, és hagyják, hogy a saját utadat jár, és elköltöz otthonról, mert akkor beszéljünk arról, hogy miért jó, milyen pozitív hatásai vannak annak, hogy elköltöztünk otthonról. Számomra nagyon pozitív volt az, hogy én megtanultam bánni a pénzemmel. És szerintem erről majd később csinálunk is majd egy részt, mert ez egy nagyon jó téma, hogy hogyan ne legyél csóró. Egyetemistaként, kolisként. De tényleg nagyon fontos, hogy megtanulj bánni a pénzeddel. Illetve a másik az az, hogy ha te nem csinálsz meg valamit, azt senki más nem fogja helyetted elintézni. Ja, hát senkit nem érdekel, hogy beágyasztod azt az ágyat, csak neked lesz szar, hogy utána úgy kell hazaérned, és az egész napod amúgy ilyen messzi lesz tőle, és ez amúgy csak egy ilyen nagyon kis, kiragadott példa. Igen. Szerintem az még egy nagy effektus volt, hogy itt most már nincs az, hogy akkor mindenféle lépésed mögött ott van anyukád, vagy apukád, tök mindegy. Itt nincs az, hogy akkor most elrontottad a dolgozatot, vagy valamit hülyeséget csináltál, és anyuci bemegy a tanárnénihez ott beszélni vele. Nem, most már te vagy rohadtul minden egyes lépésedért felelős, nem csak a pénzügyeidért, nem csak az, hogy mit tanulsz, hanem konkrétan, hogy mit akarsz dolgozni, amúgy akarsz-e karriert váltani, ezt már mind magad fogod tudni. Most már sokkal, de sokkal komolyabb kérdésekkel kell dílelned. Aha, döntésekhez kapcsolódva engem tudod, mire nem készített fel senki? Na. Arra, hogy innentől kezdve életem végéig nekem kell eldöntenem minden egyes nap, hogy mit akarok enni. Reggelire, ebédre, vacsorára. És ez az elején akkora nagy logisztika, amikor elmész vásárolni, ott állsz a boltba, 5 millió kínálat, és hogy
azt se tudod, mit vegyél. És amúgy 5 millió ár. Na ez az, ott van a csirke előtted, a csirkemell, és akkor ugyanúgy fél kilóért 8 féle van. És akkor igazából el kell döntened, hogy jó, egyetemista vagy, szóval azért valószínű a szüleid pénzéből is élsz, de oké, van sajátod is, de azért nem biztos, hogy akkor abból megvennéd mondjuk a bio nem tudom mit, de hogy meg egészséges akarsz lenni, szóval itt is van egy ilyen nem kéne zacskós levest tenni, mert amúgy... Én is az elején próbáltam egyébként így kicsit ilyen szempontból úgy tudatosabb lenni, hogy pénzügyileg, de aztán igazából most már azért inkább az egészségem az, ami előtérbe kerül. Én is egy kicsit. Meg én, valamit azt nem mondtam, hogy ugye én amikor felköltöztem, én 4 darab ember. Szóval, amikor felköltöztem, én 4 idegen lányhoz költöztem oda, 5-ként. És ők ismerték egymást? Ők ismerték egymást, ők egy összeszokott barátnői társaság volt, és úgy költöztem oda én, ráadásul mindenki idősebb volt nálam, úgyhogy mindenki elég elvetemültnek tartod, de hogy még ők is. Szóval, hogy ők nagyon örültek, hogy én oda jöttem, de hogy nagyon elvetemültnek tartottak, hogy én így idegenként oda költöztem. De nem vészes volt? Befogadtak? Nekem nagyon jó élményeim voltak erről, borzasztóan befogadóak voltak, és nagyon cukik voltak. Szóval nekem nagyon pozitív élményeim voltak velük kapcsolatban. Ahhoz képest, hogy ők egy összeszokott lány baráti társaság volt, borzasztóan kedvesek voltak, és befogadóak, és tök jó volt, hogy ugye ők nagyon sokszor hívták át az ő barátaikat is, és így az ő barátaikkal is jóba lettem, és megismertem, mert rendszeresen tartottunk ilyen kis estéket, úgyhogy ez nagyon jó volt, és tőlük nagyon megtanultam azt, hogy ugye alkalmazkodni kell másokhoz. Hogy nyilván ott van az, hogy te vagy a fő szempont, de hogy többieket is kell nézni, hogy amikor reggel te sokkal korábban elmész otthonról, akkor ne csap fel az egész lakást, amikor tudod, hogy ők még csak később mennek. Hát ez biztos. Ezt örülök, hogy már megtanultad ezelőtt, már most, hogy együtt lakunk, ezért ez így hasznomra válik. Szóval köszönöm idegen lányok. Én nem is tudom, mit tanultam még. Talán a rutint, az mindenképpen, az időbeosztás mindenképpen. Na, Vivi, és hogyha már itt vagyunk a kis nagy nővérek, ahogy mondtuk, akkor milyen tanácsokat adnál? Jó, én 2 tanulságot tudok ebből levonni. Az egyik az, hogy szeretnék bíztatni majdnem, hogy mindenkit arra, aki már készen áll rá, hogy költözzön el otthonról, mert hogy nagyon-nagyon fontos, hogy másoktól függetlenül, a szüleitől függetlenül alakítsd ki a saját életedet, a saját gondolataidat, rutinodat és utadat. A másik pedig az, hogy ugyan nem vagyunk felelősek a szüleink boldogságáért, de tegyük őket boldoggá, és nekünk is nagyon jól fog esni a lelkünknek, hogyha jó viszonyt ápolunk velük, és felhívjuk, és rá fogtok jönni szerintem, hogy amúgy ők az egyik legjobb barátaitok, akik mindig ott állnak mellettetek és mögöttetek. Szóval nekem ez a kis tanácsom. Na és Anna, te mit mondanál tanulságnak? Hát szerintem neked nagyon jó kis tanácsaid voltak. Én azt mondanám, hogy merjetek lépni, és ne féljetek az új emberek, ne féljetek megismerni. Jó, ezt már nem veszük fel újra. Ez ilyen részegnővér, jó? Alakítsatok ki kapcsolatokat, és ne féljetek tényleg senkitől, és a másik meg az, hogy lépjetek ki a komfortzónátokból. Én mióta elköltöztem otthonról, nekem nem telt el úgy hónap, hogy valamivel ne léptem volna ki a komfortzónámból, és ez nagyon elősegítette a személyiségi fejlődésemet leginkább, de az előrehaladásomat is, és ezzel szeretném zárni ezt a mai podcastot, hogy lépjetek, vagy merjetek lépni. Szóval legyen szép napotok, és reméljük, hogy majd még hallgattok minket. Remélem élveztétek az adást, és hasznosnak találtátok, illetve jól szórakoztatok, szóval... Mi igen, szóval puszi, sziasztok! Sziasztok!